Köszöntöm a nézőket. Pénteken kezdődött és javában tart a királyi napok itt Székesfehérváron. Az eddig eltelt eseményekből láthatnak összefoglalót a mai köztérben. Tartsanak velünk! Nagyon köszönöm azt a sok szeretetet és energiát, amit küldtetek. Eljutott Japánig, és nagyon köszönöm a támogatást a városnak is, az önkormányzatnak is, polgármester úrnak is. Annyi mindent mondanék, úgyhogy tényleg rövid leszek, úgyhogy ezennel az idei fehérvári királyi napokat megnyitom. Az idei királyi napokat a Székesfehérvár büszkesége Kovács Sarolta olimpiai bronzérmes öttusázó nyitotta meg. Emlékeinket a szívünkbe, az elménkbe írjuk, hogy így álljuk útját a feledésnek. A Nemzeti Emlékhelyen 400 évet felülelő történelmi játékot láthatott a közönség a királyi napok nyitó ceremóniáján. A Szabad Színház, a Székesfehérvári Balettszínház, az Alba Régia Táncegyüttes és az artista képző növendékei varázsoltak egyensúlyt az előadásba. Több szerencsés egybeesés következtében állhatunk most itt, ebben a formában. Először is azzal, hogy a koronavírus járvány miatt a főtéren nem lehetett nagy létszámú előadásokat csinálni. Ezért gondoltuk azt, hogy az emlékhelyen egy kontrolláltabb nézőkörnyezetbe kell tennünk ezt a dolgot. Ráadásul idén ugyancsak a járvány miatt a színház sem tudja megcsinálni az ünnepi játékokat, és ugye ránk maradt az a feladat az emlékhelyen, a méltó helyén, hogy köszöntsük ezt az egész sorozatot, amely idén egyébként a végéhez ér ráadásul, tehát most ünneplünk, ugyanis 13-ban kezdtük el a koronációs összetartás játékokat az egyes epizódokkal Szent Istvánnal, és most egyébként 21-ben a harmadik Andrással be is fejeződik ez a 9 éve tartó Árpádházi szaga, úgyhogy mi most gyakorlatilag egy 400 évet felülelő tánc-sót, történelmi játékot mutatunk be a közönségnek, ahol azért 400 éve, 301 éven át uralkodó Árpádházzal, mert tulajdonképpen attól a pillanattól, hogy a csodaszarvast megpillantották elődeink, és őt űzve, a szarvast űzve Pannonia földjét megtalálták, addig a pillanatig a harmadik András 1301-ben megissza a mérgezett kupabort, a kettő között zajlik le az Árpádház, a honalapítás, amelyben Magyarország egy nagyon erős közép-európai hatalommá növi ki magát. Különös apropója ennek a dolognak, hogy idén az artista képző növendékeivel dolgozhatunk együtt. Három csodálatos produkciót fognak bemutatni, ami nem egyszerűen egy tánc előadás, de nem csak egy artista előadás, hanem megpróbáltam dramatikusan megfeleltetni az egyes produkciókat magának a történetnek, bizonyos történelmi eseményeket, vagy éppen nagy alakokat megszemélyesítve az artista nyelv segít. Egyensúly ünnep az a címe, mert ünnepeljük a folyamatos elmúlásban folyamatosan meglévő változást, újrakezdést és haladást. Ünnepeljük azt a bennünk lévő állandó kettőséget, amely a keletet és a nyugatot jellemzi. Ugye keletre jött emberek vagyunk és nyugaton találtunk otthonra, tehát a kelet és nyugat folyamatosan évszázadok óta bennünk élő dolog, és ennek a fajta egyensúly keresésnek gyakorlatilag egy nagyon szép művészi megnyilatkozása maga a cirkuszi akrobatika, amely kizárólag egyensúlyozó számokból áll. Azon kívül magát az Árpádházat is ünnepeljük, tehát a megalapulása és az elmúlása, és hogy az Árpádház elmúlásával nem hal meg a történelem, hanem az egyensúly nevében elkezdődik egy új halálból, mindig egy újjászületés következik, így aztán gyakorlatilag az anzsuk fogják megörökölni a magyar trónt, és viszik az országot tovább. Kóstolónak nyugat kelet, tiszta étel kínál neked, ne azt nézd, hogyan tálad. Itt vagyunk a Nemzeti Emlékhelyen, a Nemzet bölcsőjében, történelmünk bölcsőjében, azon a helyen, ahol rengeteg minden történt azokból a dolgokból, eseményekből, amikre egyébként emlékezünk ebben a másfél hétben, és amihez aztán eljutunk augusztus 14-én, illetve majd augusztus 20-án. Úgyhogy nagyon méltó környezetben indítjuk el a 2021-es királyi napok rendezvénysorozatot.
olyan természetesnek tűnt ez 2019-ben, a közeledünk augusztus 20-ához, akkor királyi napok, aztán jött 2020 és kiderült, hogy egyáltalán nem természetes és magától értetődő, nem volt tele élettel a város, üresek voltak az utcák, a terek, elmaradtak a rendezvények, és hát a tavalyi királyi napok sem tudott olyan lenni, aminek igazán megszoktuk, megszerettük, és hát idén is tavasszal még nem volt biztos, hogy lehet idén királyi napokat rendezni, de hát egy összefogásnak köszönhetően, sok-sok ember munkájának köszönhetően, azt mondom, emeljük ki külön az egészségügyben dolgozókat, az ő érdemük, azokét, akik beoltatták magukat, és ennek az összefogásnak eredményeképpen most úgy készülhetünk erre a másfél hétre, hogy igazán azt megszoktuk és megszerettük. Megtelt élettel a város, nagyon-nagyon sokan jönnek máshonnan hozzánk, remélem, hogy jól fogják magukat itt érezni, szép élményekkel, emlékekkel térnek haza, és majd visszatérnek hozzánk, és hát bízom benne, hogy a fehérváriak is nagyon-nagyon jól fogják magukat érezni, tesznek találkozások, jó-jó beszélgetések, és hát ezeken a programokon, rendezvényeken, ahol értékeket is tudunk közvetíteni, ahol a város történelmi múltjára, dicsőségeire hívjuk föl a figyelmet, ahol egy kicsit a büszkeséget, a lokálpatriotizmust erősíteni lehet, nagyon jól is fogják magukat érezni az emberek, jó beszélgetésekkel, sok-sok mosolyjal, jó kedvel, jó hangulattal. Úgy dobálják! Közösségépítő, ügyességfejlesztő és ismeretterjesztő programok várták a kisgyermekes családokat hétvégén a Zicsiligetben. A Zicsiligetben egy családi piknik van ma, ami hát egy újdonság, eddig ilyen nem volt a királyi napok programján. Nagyon sok kisgyerekes család látogat ki, és én pedig a Matthias Corvinus Kollégium standjánál vagyok, ahol a fiatal tehetség program mutatkozik be. Ez egy iskolán túli tehetségfejlesztő, gondozó program, és úgy látom, hogy sikerült megfognunk itt a gyerekeket és a szülőket is, hiszen nagy egyetértésben játszunk itt együtt, és közben azokat az információkat is el tudjuk mondani, amit tudni kell a programról. Mi ez a program, ami most itt zajlik? Úgy látom, ez a legkisebbeknek szól. Ez egy játékos program, ez... Hát igazából az ügyességüket fejleszti és a közösségépítést, hiszen nagyon együtt kell dolgozni ahhoz, hogy a közepén aztán a labdát megtalálják, de úgy látom, hogy a gyerekek nagyon élvezik. A Tálos Edit Alapítvány standjánál a Csóri Sándor program keretében hangszerbemutatón és zenei foglalkozásokon vehettek részt a gyerekek. A Gaja Környezetvédő Egyesület standjánál pedig többek közt a szelektív hulladékgyűjtéshez kapcsolódó feladatok várták a gyerekeket, de emellett a felnőttek is hasznos ismeretekkel gazdagodhattak. Szelektív gyűjtéshez kert csináló játékos formában a gyerekeknek. Mindenféle hulladékfajtának van egy-egy kukája, ami színbe, grafikába meg van jelölve, és a gyerekek nagyon szeretik ezt a fajta játékot, és közben megtanulják a komposztálástól elkezdve a tudatos vásárlásig, a hulladék keletkezésének megelőzéséig azokat a folyamatokat, amelyel környezettudatosabb felnőttekké válhatnak. A Gaja Környezetvédő Egyesület is kitelepült a Zicsiligetbe a mai programsorozatra. Mi a legfontosabb, amit el kell mondani az önök által szervezett programokról? Ennek a kitelepülésnek a célja a lakosság felé egyfajta szolgáltatás, a kertekben lévő ásott és furkutak vízminőségének a vizsgálata került szóba. Néhány paraméter, nitrát, nitrit, ammónia, pH vezetőképesség, ezek, amelyek legfontosabb szennyezési indikátorok egy ilyen ásott és furkutnál. Ezeknek a vizsgálatával tudunk segíteni, hogy mindet vigyek a kertjében lévő kutnak a vizét használni. Tehát nem ihatósági vizsgálatról van szó, hanem arról, hogy éri ezt a vizet aktuálisan például szennyvízből, vagy ürülékből, trágyából származó szennyezés. A másik pedig, hogy komposztálással szeretnénk valamiféle információval szolgálni. A városnak a területéről begyűjtött zöldhulladék döntő hányada a hulladék lerakóra kerül, aminek nem ott van a helye. Tehát ezeket komposztálni kell, lenne, jó lenne, mert a talajok szervesenek tartalma tartja a talajokat életbe, humusz nélkül nincs élő talaj. És hogyha
ha elvisszük a lombot, ami lehull a fáról, akkor a talajnak a szervesanyag tartalmát évek alatt erodáljuk, eltüntetjük, redukáljuk a nulla felé, és a végén ott van, hogy lesz egy csupasz talajunk. Ez néhány év, néhány évtized, klímaváltozás miatt hőmérsékletek jelentősen emelkednek, nincsenek téli nyugalmi időszakok, nincs télen hideg, nem tudja a talaj átfagyni. Ez korábban 6 hónap nyugalmi időszakot jelentett, most ilyen nincs, hanem a talajban ugyanúgy folyik a bakteriológiai, mikrobiológiai aktivitás, mint nyáron, tavasszal. Magyarul a baktériumok meg fogják kenni a talajban lévő szervezőanyagot. És hogyha ezt nem fogom pótolni, akkor nem fogom tudni elmondani magamról, hogy milyen szép kertem van, mert nem kert, hanem csak egy tápközeg. Gyerekek, akik esetleg érdeklődnek ez iránt, vagy ide jönnek a standhoz, ők miket tudnak itt megtanulni, megnézni? Vannak itt napelemmel működő játékok, különböző pici kis eszközök, a napelem energiájának a felhasználását, egy malom makettel, vagy egy mozgó autó makettel jól be lehet mutatni, de tudnak itt csinálni ökotesztet, ami az ökológiai lábnyomnak a nagyságára utal. Ezek játékos formában nagyon komoly ismereteket közvetítenek. Szombaton kora délután filmzenei dallamokra lehettek figyelmesek azok, akik a királyi napokon az Icsiligetben jártak. A jól ismert ritmusok a Duo Red White előadásában csendültek fel. Mi két csellistából álló együttes vagyunk. Mi már elég régóta, most ez a negyedik éve, hogy Fehérváron itt zenélünk. Itt kezdtünk el utcazenélni is, és igazándiból az egész karrierünk innen indult ki, úgyhogy ismerősek lehetünk a fehérvári közönségnek. Tavaly is felléptünk már itt ezen ugyanezen az eseményen, a családi pikniken, és nagyon örülünk, hogy megint itt lehetünk. Ilyen visszajelzések voltak, vannak tavalyról? Abszolút pozitív, hál' Istennek ez mindenhonnan elmondható, hogy nagyon pozitív visszajelzéseket kapunk, és hát az, hogy visszahívtak, az önmagában az egy pozitív visszajelzés. A hölgyek ezúttal filmzenei slágerekkel kábráztatták el a közönséget. Egy filmzenei repertoárra kaptunk felkérést, úgyhogy filmzenék fognak elhangzani. Lesz Trónok harca, Birodalmi induló és Karib-tenger kalózai is, úgyhogy reméljük, hogy egy izgalmas este elé nézünk. Hogy válogattátok ki ezeket a zenéket, miért pont ezek a dallamok fognak felcsendülni? Hát ez egy jó kérdés. Mi is szeretjük egyébként ezeket a műsorszámokat, illetve próbáljuk azt is figyelembe venni, hogy a közönségnek mi tetszik, és mi az, ami éppen aktuális. A koncert ismét nagy sikert aratott, az első sorban a legkisebbek egész közel merészkedtek a színpadhoz, hogy minél közelebbről láthassák, miként szólalnak meg a testes hangszerek. A hagyományokat méltón őrizve augusztus 14-én ünnepeltük a Szent Istváni országfelajánlás napját. Az ünnepi liturgiát megelőzően a püspöki palotából körmenetben érkeztek a magyar szent család, Szent István, Boldog Gizella és Szent Imre Erekjéi a templomba. Székesfehérvárnak Szent István és az első magyar szent család városának régi szokása, hagyománya, hogy ezt a napot ünnepi szentmisével szenteli meg. Teszi ezt nem csak azért, mert az egyház vigília misével ünnepli nagy boldogasszony napját, hanem azért is, mert ez az a nap, melyen első szent királyunk érezve küzdelmes élete közelgő végét, a halálára készülve, utolsó feladatát is el akarta végezni, mielőtt számot adna annak az Úrnak, aki őt a királyi méltósággal és a király felelősségeivel felruházta. Ez az a megrendítő nap, testvéreim, amikor István király végső erejét összeszedve erről a helyről, az itt akkor álló palotájából
átment az általa építetett csodálatos templomba, Európa egyik legnagyobb templomába, hogy Imre sírjánál tárja Isten elé lelke fájdalmát, neki már nincs ereje vezetni a rábízott országot, melyet hosszú időn keresztül megtett, de nincs olyan, akire ezt a népet és ezt az országot jó lelkiismerettel bízhatná, aki a magyart is erősíti és őrzi, védi, de aki a hitet és az egyházat is őrzi és tanítását terjeszti, aki nem csak megkereszteli a népet, hanem keresztényé is teszi. Istenre figyelő lelke megtalálta a megoldást. Meghallotta bizonyára fia közben járására az Úr sugallatát. Legyen ez az ország Mária országa, éljen ez a nép Mária oltalma alatt. A szentéletű király nem is keresett más utat, mint amit az égből kapott, hittel fogadta azt, és fia sírja mellől a mennybe felvett Máriának ajánlotta koronáját, országát és népét. Miután mindent elvégzett, királysága legjelentősebb tettét is végrehajtotta, másnap nyugodtan fejezte be földi életét. Ami utána következett, az bonyolult és sokszor fájdalmas valóság volt. Bekövetkezett az, amitől az idős bölcs király féltette népét. Jöttek, akik inkább a régi hitet és rendet akarták visszaállítani, és jöttek, akiknek nem volt drága a magyar, több volt nekik a hit tanítása. És látjuk már egy ezred év távolából, hogy sokszor szinte megmagyarázhatatlanul, de mégis a kettő együtt volt, együtt van, együtt él sorsunkban. Véget ért a 4. Kárpát-medencei színjátszótábor. A Rákóczi Szövetség szervezésében 22 gyermek érkezett Székesfehérvárra a Felvidékről, a Vajdaságból és Erdélyből. A táborban elkészített visszatekintő játékok egy időutazás, a szövegkönyvet a 8 éven át bemutatott koronázási szertartás játékok szövegeiből állították össze. A produkciót szombattól kezdődően 3 estén át tekinthették meg a székesfehérváriak. És hogy Isten előtt ismert jámborságunk mások előtt is példa legyen, leányunkat, Margitot elhelyezzük ebben a kolostorban, hogy éltefogytáig szolgáljon Istennek, és a dicsőséget szűznek. Hát ez most már a 4. Kárpát-medencei színjátszótábor. 4. alkalommal jönnek ide a Rákóczi Szövetség szervezésében határon túró gyerekek, és eddig a nagy nemzeti emlékhelyen rendezett koronázási szertartásjátéknak voltak a mellékszereplői, résztvevői a gyerekek, de az idén a bizonytalan járványügyi helyzet miatt a nagy szertartásjátékot végül is elhalasztottuk, de a táborról semmiképp nem akartunk lemondani. És akkor így merült fel az, hogy akkor mit csináljunk erről a 8 évről, az Árpádházról, Fehérvárról csináljunk egy saját kis előadást. És akkor a szövegkönyvet az előző szertartásjátékok könyveiből szerkesztettem össze végül. Vasárnap este érkeztek a gyerekek, és ma volt a premier, tehát ez egy rettenetesen húzós próba folyamat volt, nagyon kemény volt mindenkinek. Milyen volt amatőr színészekkel dolgozni? Nem először dolgozom diákokkal, és nagyon-nagyon szeretem. Nagyon szeretem, mert az érdekes, hogy mindenki saját magához képest mennyit fejlődik. Tehát nem az van, mint a profi színházban, hogy egy előadásban mennyire egyforma a színvonal, vagy hogy mennyire jó színész valaki. Ebben a táborban tényleg az van, hogy,
hogy van olyan is, akinek saját profi zenekara van, és rutinos szereplő, és olyan is van, aki soha nem állt még színpadon. És ő nekik nem ugyanolyan volt a munka. Mindenféleképp szerintem annak egyen izgalmasabb, aki tudja ezeket a történeteket, ezekről a királyokról, vagy akik látták az előző szertartás játékokat, azoknak egyértelműen visszaköszönnek ezek a jelenetek. De én azt gondolom, hogy aki nem tudja beazonosítani, hogy a Gertrud királynő megölését, vagy Álmos és a Könyves Kálmán közti harc, tehát hogy nem tudja ezt a történetet, annak is érdekes, mert sodró lendületű a liturgikus szertartás, annak viszont meghagytuk a vonalát, tehát az egyértelműen fejlődik valahová. A tábor záró eseményén Cserpakovics András polgármester mellett köszöntőt mondott Rétvári Bence is. Tehát van egy ilyen óriási kincsünk a magyar nemzeti kultúra, és mi is, mióta a kormányzás felelősségét visszük az elmúlt bő egy évtizedben, igyekeztünk ezt megerősíteni. Ugye, ha összehasonlítjuk egy évtized alatt, mennyit változott Magyarországon a kultúrának a költségvetési súlya, akkor azt látjuk, hogy 185%-kal nőtt. Közel háromszorosára nőtt az, amit kultúrára tudunk fordítani. Azért, mert ez iszonyatosan fontos. Mert hiszünk abban, hogy az ember sokkal több, mint egy pénzügyi létező, egy fogyasztó, hanem a kultúra, ami a közösségünket megteremti, a családnak a közösségét, az egyházi közösségét, a nemzeti közösséget, vagy egy Székesfehérvárnak, egy városnak a közösségét, ez ugyanilyen fontos, és ezt meg kell erősíteni, és amikor arról beszélünk, hogy egy 15 milliós nemzet, egy 10 milliós ország esetében sokan gazdasági befolyást akarnak szerezni, vagy politikai befolyást akarnak szerezni, ennek mindig a kultúrában leképeződése van. Ha egy nemzet nem őrzi, nem ápolja, nem erősíti a kultúráját, ha nem éli meg minden nap a kultúráját, ha nem ülteti át az 1100 éves történelmét a mai napba, a mostani korban, akkor nagyon nehéz helyzetbe kerül, akkor elvész, mert más országok a kultúrájukat, sok esetben a fogyasztói kultúrát, vagy bizonyos ideológiák köré épített kultúrájukat arra is használják, hogyha valakit gazdaságilag is kiszolgáltatottá akarnak tenni, ennek mindig van egy kulturális része is, vagy fedele is, amivel kulturálisan is azt akarják, hogy a nála gazdaságilag gyengébb ország az ő kultúrájának egyes elemeit is vegye át. És ez annak a része, hogy az illető ország vegye tudomásul, hogy ő nem teljesen szuverén, nem teljesen azt tesz, amit akar, hanem a másik ország kottájából, vagy másik hatalom kottájából kell, hogy játszon, amire Szent István is nemet mondott, amikor második Konrád az is ugyanúgy kiverte az országból, mint bármilyen más betörő csapatot, mert lehet, hogy kulturálisan egy ívásúnak érezte vele magát, de az ország függetlenségét ettől függetlenül megvédte. Szűz Máriának ajánlotta fel az országunkat, nem pedig valamelyik más uralkodónak vagy dinasztiának, hanem ugye ennek volt ismételten pár nap ezelőtt az évfordulója. Tehát nagyon fontos a nemzeti kultúránknak a megvédése, és nagyon fontos a nemzeti kultúránknak a megerősítése. Ha egy nemzet nem fordít arra időt és energiáját, akár városi szinten, akár nemzet szinten, akár ország szinten, akár nemzet szinten, a saját nemzeti kultúráját megvédje, megerősítse, mindig megújítsa, minél többek felé eljutassa, akkor az előbb-utóbb az a nemzet másoknak a befolyása alá kerül. Ezért iszonyatos fontos ez a színjátszó tábor is, mert ti hazamentek, és egy kis mustármag lesztek, mert olyan élményetek van, ami másoknak nincs. Mint hogy nekünk sem volt a cserkésztáboron az erdőszélen ilyen élményünk ennyire komoly felszereléssel, bár mondom, az emléke azért megvan, de felszereléssel, hanem az csak amatőr módon, de ez iszonyatosan mély nyomot hagy az emberben, és nyilvánvalóan nem is tudom felsőni, hogy hány törtem órának az érzelmi impulzusa ér annyit, mint egy-egy ilyen tábornak a közösen töltött ideje. Úgyhogy ezért nagyon fontos az a misszió, amit a Rákóczi Szövetség visz. Ezért nagyon fontos, hogy ebben a misszióban a magatok 10 éves fejével partnerek voltatok, és ezt az előadást, amit sehol a világon senki más nem tudna előadni, mert a mi nemzetünk egyik legfontosabb sorsfordító pillanatáról szól, a keresztény állam megalapításának a pillanatáról, ami egy rendkívül fontos döntés volt, mert enélkül valószínűleg magyarság nem lenne itt a Kárpát-medencében. Nos, ti ezt, bár ez egy ezer éves történelmi tény, történelmi esemény, de újraélitek, átélitek és másoknak is átadjátok. Ezáltal az egy nemzethez tartozás, az egy keresztény közösséghez való tartozásnak az élményét is megerősítettek és átadjátok nekik, meg aztán azoknak, akiknek majd otthon erről beszéltek. Úgyhogy ez egy rendkívül fontos dolog, ezért fontos a kultúrára sokat áldozni. Magyarország az európai országok közül a
ha GDP arányosan nézzük, tehát nemzeti össztermék arányosan nézzük, a legtöbbet áldoz kultúrára, mert mi tényleg abban hiszünk, hogy nekünk először, legelőször értékelnünk kell azt, ami 1100 évként mögöttünk van. Hogy mi nem túléltük ezt 1100 évet, nem átestünk rajta, hanem iszonyatosan sok dicsőséges időszakkal, meg nagyon sok sorcsapással, de büszkén válhatjuk azt, ami 1100 év alatt történt. A házigazda Vörös Marti Színház igazgatója azzal engedte útjára a fiatalokat, hogy a lelkükre kötötte jövőre mindenképpen térjenek vissza. A legnagyobb katarzist váltotta ki az a része az előadásuknak, amikor a darab során elhangzott egy olyan mondat, amit 9 éve hallok. 9 éve hallom különböző színészek szájából azt a mondatot, hogy a leromboltat építsd fel, a felépítettet őrizd meg. Ez egy régi latin koronázó szöveg, amit a mindenkori esztergomi érsek mondott, és a mindenkor megkoronázott király ismételte utána. Most ezt gyerekek mondták. És ezzel tulajdonképpen egy nagyon szép kör bezárult, a hagyományépítés köre. Mi 9 évvel ezelőtt kezdtük el ezt a szertartásjátékot, és 4 évvel ezelőtt bővítettük a kört a Rákóczi Szövetség jóvoltából határon túli fiatalok részvételével. Az ő számukra és az ő segítségükkel ennek a hagyománynak a továbbélése, ez egy fantasztikus élmény és fantasztikus lehetőség, és én úgy érzem, hogy a gyerekek maximálisan éltek is vele. Nagyon nagy feladat, és egy kicsit féltem is, hogy nem dobtuk-e rögtön a mélyvízbe őket, nem tettünk-e túl nagy terhet rájuk, hiszen ezek nehéz szövegek, középkori szövegeket mondanak, verseket idéznek, nem akármilyeneket, zsoltárokat, nehéz veretes szövegek, és ragyogóan megbirkóztak vele. Tehát tulajdonképpen egy kicsit szép magyar beszéd versenyen is érezhették magukat, tökéletesen megoldották a szerepüket. Harmadik Béla, Második András és Negyedik Béla életének epizódjai a koronázási szertartásjátékba ágyazottan. Ezek voltak a 3 estének a visszatekintő retrospektív vetítésnek a témái, és ezt megelőzően pedig minden este a gyerekek műsora szórakoztatta a közönséget. Ők tulajdonképpen egy nagyobb ívet húztak, Negyedik Kun Lászlótól vissza Szent Istvánig. Lelkesen, bájosan, kedvesen, nagyon jó volt nézni őket. Augusztus 16-án átadták az államalapító Szent István királyunkról elnevezett Szent István emlékérmet és díjat. Az ünnepségen az elismerést Görög István nyugalmazott ezredes, a Honvédség és Társadalom baráti kör alapítója, a Pákozdi Katonai Emlékpark Nemzeti Emlékhely ügyvezető igazgatója vehette át Spányi Antal megyéspüspöktől, a kuratórium elnökétől. A köszönet hangján kell szólnom, és nagyon szeretettel köszönöm Székesfehérvárnak, annak a városnak, ahol felnevelődhettem, ahol értéket kaphattam, és ezt az értéket szerettem volna továbbadni. Egész életünkben eddig azon dolgoztam, hogy katonaként segíthessem a városi értékek továbbadását, segíthessem a Honvédség és a társadalom közötti kapcsolat erősítését. Az államalapító Szent István érdemrend és díj alapítvány kiemelt célja a Szent Istváni keresztény értékrend megismertetése és elfogadtatása a társadalom széles körében. A királyi napokon a néptánc is nagy hangsúlyt kapott, augusztus 22-ig az érdeklődőket várja még többek között öreghegyi mulatság, koronázási ünnepi játékok, királyi óriásbábok és koncertek. A királyi napok ünnepség sorozat keretében városi elismeréseket, a Deák Dénes díjat és a Láncos Szegfű ösztöndíjakat adták át a Borivárban. A Fehérvár Televízió munkatársa Kovács Szilvia szerkesztő műsorvezető vehette át ebben az esztendőben a Penna Régia díjat. Szilvi úgy érzi, a díj megerősítést, felelősséget és kihívást is jelent számára. Nekem ez a díj azt jelenti, hogy kicsit így összeadódik az elmúlt 20 év összes tapasztalata, és még elgondolkodtat azon, hogy mi mindent kéne még tanulni, hova lehetne még fejlődni, de mindenképpen a szakma iránt egy szerintem még nagyobb alázatra
ösztönöz, mert ez a város részéről egy hatalmas elismerés. Következő lépés? Ez most nagyon jó kérdés. Szeretnék még több magazint. Vannak már egyébként gondolataim, filmre is van már gondolatom, úgyhogy ezeket szeretném mindenképpen megvalósítani. Mit jelent számodra a tévézés, a fehérvári újságírás? Nagyon jó érzés a város szolgálatában állni. Az, hogy egy-egy eseményen, helyszínen ott lehetünk, és első kézből adhatunk hírt bármilyen történésről, ez szerintem fantasztikus. Kovács Andrea Pro Caritate Alba Regia, Kis Dorottya Pro Kultúra Alba Regia díjban részesült, míg posztumusz Fricsai Richard zenei díjat Borovi Józsefnek adományozott Székesfehérvár képviselőtestülete. A polgármester köszöntőjében hangsúlyozta, a díjak és az ösztöndíjak Székesfehérvár szolgálatáról szólnak. Itt vagyunk gyönyörű időben, egy gyönyörű helyszínen, a Borivárban, ahol most már hagyományainknak megfelelően átadjuk a Láncos Szegfő ösztöndíjakat, illetve a Deák Dénes díjat és az ehhez kapcsolódó ösztöndíjakat is. Azt hiszem, hogy ez minden évben nagyon-nagyon szép alkalom, és ezt most kiegészítjük néhány szakmai díjjal, aminek az átadására nem volt lehetőség az elmúlt hónapokban, de hát biztos vagyok benne, hogy ide mindenki nagyon nagy örömmel érkezik, és számunkra megtisztel, hogy itt a Szent István napi ünnepkörben, a Királyi Napok rendezvénysorozat keretében elismerhetjük azoknak a munkáját, akik lokálpatriótaként dolgoznak ezért a városért, az élet teljesen különböző területein, és díjazhatjuk most az ő munkájukat, ami gyakorlatilag egy köszönetnyilvánítás a város közössége nevében a ő irányukba. És hát vannak olyanok, akik pedig ösztöndíjat kapnak, és majd ezt követően fognak olyan munkát végezni az ösztöndíjért, mondjuk úgy, hogy cserébe, ami pedig a város kulturális szellemi életét gazdagítja, és egy-egy kis résztörténetet dolgoz föl a város életéből, mindennapjaiból, múltjából, viszont ezekből a résztörténetekből áll össze az a történet, amit mi fehérvárként a közös otthon. A Deák Dénes díjat az idei évben Éri Kinga régész antropológusnak ítélte oda az alapítvány, Székesfehérvár történelmi múltja, különösen a királyi bazilika embertani leleteinek kutatása során végzett kiemelkedő tudományos munkássága elismeréseként. A Deák Dénes ösztöndíjban Dományi Virág művészettörténész részesült, polgármesteri keretből Gergely Anna történész és Kusler Ágnes művészettörténész kapott támogatást kutató munkájához. Ebben az évben is sokan kaptak Láncos Szegfű ösztöndíjat, amellyel a város a Székesfehérvárhoz kötődő tudományos és kulturális munkák elkészítését támogatja. Idén is ösztöndíjas lett Vakler Lajos szerkesztő kollégánk, aki a Fehérvári Beszélgetések riportsorozat legújabb kötetéhez kapott segítséget. Kedves nézőink, a mai köztérben összefoglalót láthattak a királyi napok eddigi eseményeiről. Köszönjük, hogy velünk tartottak, viszontlátásra!